DVTK. A Borsodi és a Volkswagen bemutatja. Úgy érzem, hogy egy fontos győzelmet arattunk. Nyilvánvaló volt, hogy hazai pályán itthon kell tartani a 3 pontot. Nem játszottunk olyan jól, mint vártuk, mint például a haladás ellen, ahogy sikerült itthon játszanunk, de úgy gondolom, hogy az igazán jó csapat, hogy az kezd igazán jó csapattá válni, aki rossz játékkal is tud győzni. Mi ezt tegnap megtettük, ezzel a 3 kieső jelölt csapattól 10 ponttal elértünk, úgyhogy úgy érzem, felszabadultam, fejezhetjük az utolsó mérkőzésünket. Több lábban benne volt a 90 perc a szombaton, hétköznapi mérkőzés volt, hirtelen jött a nagy meleg, de úgy gondolom, hogy ezek mind-mind kifogások, igazából a valódi okot mi sem tudjuk, de az nagyon jó dolog, hogy ilyen játékkal is be tudtuk húzni a 3 pontot. Nyilván egy jó hazai sorozatban vártuk ezt a meccset, amit szeretünk volna folytatni. Hát a játék az nem úgymond szerintem a csapatnak, szerintem tavasszal most játszottunk a legrosszabbul, de azért az egy nagyon jó dolog, hogy sikerült megnyernünk és itthon tartani a 3 pontot. Ezzel nyilván a sorozatunkat is egy kicsit ki tudtuk tolni, illetve növelni, és azért kicsit felzárkózni. Most már azért előre vagy látható távolságban vannak az előttünk lévő csapatok. Úgyhogy ez nyilván egy nagyon jó dolog, de a játék az nem volt szerintem megfelelő tegnap. Ez nem a klasszikus fajtából volt ez a gólpassz, de nyilván gyakoroljuk a visszatámadást mindig. Úgyhogy jó dolog, hogy azért ebből sikerült egy labdát szereznem. Aztán nyilván az Ákos nagyon szépen eltekerte a hosszút, úgyhogy nyilván a fő érdem azért az övé. De nyilván azért örülök, hogy végül is csak egy gólpassz volt. Hát próbáltam védekezésben azért hozzátenni minél többet. Azt gondolom, hogy egy-két elcsúszást feltekintve sikerült is. A kapu előtt pedig sokkal pontosabban kell meghoznom a döntéseket, sokkal jobban. Úgyhogy abban nyilván egy előrelépést várok magamtól, mert azzal nem vagyok elégedett. Hogyha jobb döntéseket hozok, akkor góllal tudtam volna lezárni ezt a mérkőzést. De azért összességében szerencsére az én gólom nem hiányzott így utólag, mert megnyertük a mérkőzést, és megszereztük a 3 pontot, úgyhogy azért nyilván pozitív érzések vannak bennem, de majd lesz olyan mérkőzés, amikor az ilyen lehetőségeket ki kell használnom nekem is, illetve a többieknek is, úgyhogy ebben mindenképpen javulni kell. Összességében azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon nehéz mérkőzésen vagyunk túl. Az első fél időben még kiegyensúlyozott volt a mérkőzés. Voltak helyzetek itt is, illetve ott is, de a második fél időben kicsit felénk nőtt a Puskás Akadémia. Tetszetősen játszottak, jól játszottak. Sokan mondják, hogy nem érdemeltek vereséget, viszont én azt mondom, hogy 2-0 után, hogyha még be tudjuk rúgni a harmadikat az első fél időben, és nem kapjuk be ezt a buta gólt, amit bekaptunk, akkor már lezárjuk az első fél időben a mérkőzést, és akkor erről nem is beszél senki. Viszont a második fél időben tényleg nagyon megszenvedtünk, sokat kellett védekezni, sokat kellett tolódni, futni, úgyhogy nagyon elfáradt a csapat, de nagyon örülünk annak, hogy sikerült itthon tartani a 3 pontot, és ezáltal úgymond be tudtuk biztosítani a bentmaradásunkat az NB1-be, úgyhogy ez mindenféleképpen nagyon pozitív. Most megbeszéltem a Dave-vel, illetve a Bogesszal, hogy szeretném rugni. Látták, hogy elszánt vagyok, határozott vagyok. Ez nálunk így működik, ki van jelölve 3 ember, és aki úgy érzi, hogy leginkább fel van készülve erre a dologra, lelkileg is, ő vállalja el. Tehát nálunk abszolút nem probléma az, hogy ugye eddig a Dave is rugott, a Bogesz még eddig kevesebbet, de mindhárman, hogyha lélekben ott vagyunk, akkor meg tudjuk beszélni, és akkor átadjuk egymásnak a 11-est. Úgyhogy ebből nem volt probléma. Én most úgy éreztem, hogy nagyon felkészült vagyok, hogy fejben is ott vagyok, úgyhogy elvállaltam a 11-est. A dobogóért harcoló a tavasz meglepetés csapatához látogatunk. Nyilvánvalóan nem lesz könnyű, de én, ahogy mondtam az előbb is, kicsit felszabadulhatunk. Végül is eddig ezen a héten 4 pontot megszereztünk, az nem rossz.
ebből kifolyólag felszabadultan mehetünk, és nagyon bizalommal. Az MTK-s elég jó formában, úgyhogy nyilván nem lesz könnyű mérkőzés. Más jellegű csapat, mint az M1-ben lévő csapatok többsége. Igazából nem nagyon lehet tudni, hogy mit lehet várni, főleg a mostani MTK-tól. Csak nyerik a meccseket folyamatosan, de azért mégis úgy érzem, hogy nem ők a mérkőzés esélyesei, mert mi is nagyon jó formában vagyunk, tehát egy abszolút kiérzett meccsre számítok. Úgyhogy főleg ugye semleges pályán lesz, remélem, hogy a tala is megfelelő lesz. Azért jobb, hogy nem a vasas pályán kell ezt a mérkőzést lejátszani, mert az igen rossz talajú. Azt mondom, hogy mindenképpen ki kell tolnunk ezt a veretlenségi szériát, és hogyha hátul stabilak vagyunk, akkor szerintem ezt a meccset nem fogjuk gól nélkül lehozni elől, úgyhogy mindenképpen 3 pontra számítok. Az MTK ellen az első mérkőzés az ugye nagyon csúf vereséggel ért véget, a második már sokkal jobb volt. Úgy érzem, hogy van keresni valónk Dunaújvárosba. Idegenben, ahogy azt a mester is mindig elmondja, minimum egy X, tehát minimum 1 ponttal kell eljönni, hogyha több, akkor az tényleg nagyon pozitív lenne. Én mindenféleképpen optimista vagyok, és úgy érzem, hogy meg lehet akár a győzelem is, úgy fogunk készülni, hogy győzelemre játszunk természetesen, mint mindig. Reméljük, hogy össze is fog jönni. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen a talaj. Nékházi Márkkal beszéltünk, ő ugye ott játszott, azt mondta, hogy ki lett cserélve, úgyhogy bizakodóak vagyunk, hogy tényleg jó talajon tudjunk játszani. Ez nagyon fontos a csapat számára.